Üdvözlünk mindenkit! Itt vagyunk ebben a gyönyörű szlovák parkolóban, méghozzá Prószék település színén. Induljunk hát! Körbe, és akkor itt ezen a piroson jövünk le, mert itt van ez a Prószéki szurdok, ez meg a Kacsányi völgy, és akkor itt jövünk vissza ezen a bringás út. Világos. Idilli látvány, egy idilli hanggal párosul. Bizony rendszeres nézőink egyből azonosítják a hangot, ez bizony csobogás. Ott hátul az Alacsony-Tátra hegyei láthatóak, de természetesen mi most nem erre megyünk, hanem erre. Kezd szurdokosodni a helyzet. De most még egy... Várjál, szerinted itt jók a fények? Fényképet felmászok arra. Most pedig a patak csobogás mellett leereszkedünk a halálszorosba. A halálszoros. Tudom, hogy a turistajelzés megtévesztő ott jobb szélen, de ígérem, ez nem a Kék túra Magyarországon. Tényleg Szlovákiában vagyunk. Könyörgöm, higgyétek el. Intenzív csobogás, és a csobogás forrása mellett halált megvető bátorsággal kell átverekednünk magunkat ezen a teljesen kihalt, senki által nem járt tájon. Átverekedjük magunkat a szlovák dzsungelen. A szurdokot szegélyező sziklák szívmelengető látványa. Béka. Zsolti a béka. És nem ugrik el? Folytatjuk utunkat a Kék túra mentén. Ez aztán a Kék túra. Szlovák sziklák. Lefele. És elcsobog erre. Közeli csobogás. Ezen a kietlen sziklás talajon, ha hiszitek, ha nem, ez bizony az ösvény, amerre az utunk vezet, nem csak egy sziklamező. Bizony, ilyen körülmények között kell átverekednünk magunkat a szlovák tájon. Az ösvényekre extremitása tovább fokozódik. Hatalmas sziklák állják utunkat. A kihívások sora folytatódik, ezúttal ezt a vaslétrát kell megmásznunk a továbbjutás érdekében, hogy a további táj feltárulhasson szemünk előtt. Az oldalsziklafal is kiemelkedően jól néz ki. Ezt megpróbáljátok ki otthon. Siker! Az extrém terepviszonyok folytatódnak a hatalmas sziklák között. Az extremitás és a szűkség fokozódik. Már látom a következő nehézséget előttünk a vaslétra formájában. Menjünk hát. Itt van hát. Itt küzdjük le a fokokat. Sikerült hát. Úgyhogy folytathatjuk a küzdést az ellenkező irányba. A sziklák között apró tavacska bújik meg. Mi pedig folytatjuk a küzdést arra fel. Sikeresen meghódítottuk a sziklafalat.
Most valahogy nem tőlem, mert nyilván nem csinálunk semmi olyasmit. Tudni kell. Folytassuk át utunkat. Arra. Ez is. Be a sűrű erdőbe. Akkor és hogy érezni, hogy elveszed az egyensúlyt, A Fenyves hegyoldalba rendkívül változatos növényvilágot figyelhetünk meg. Például ezeket a nagy, furcsa, gumós dolgokat is. Ha tudod mi ez, írd meg kommentben. Végeláthatatlan messzeségbe burjánzanak ezek a különös virágok. További burjánzás látható. Ott a távolban pedig már bizony komoly magas hegységek sejlenek fel. Itt bizony beporzás történik. Időközben sikerült beazonosítanom a rejtélyes növényt, ami nem más, mint a gyapjas aszat. Végre kiértünk egy gyönyörű, tisztás, dimbes-dombos, fennsíkos tájra. Csak úgy szélüpelnek a vadvirágok. Micsoda táj! Micsoda látvány! Ez igen. Ez igen? Az érintetlen vadvilágban egy mindenre elszállt felfedező terepjáró varrója alankákat. A távolban felsejlenek a liptói havasok előfutárai. Ezek a szép, fafötte hegycsúcsok elsősorban abban különböznek a Tátrától, hogy nem olyan sziklásak. Ez a völgyben megbújó kedves kis falu, Nagyborové, esik most éppen útunkba. Úgyhogy menjünk is tovább. A falu közelebbről. Itt pedig mellette a bizonyíték, hogy ez a kék túra nem az a kék túra. Ilyen feliratokat aligha találhatnánk az anyaország területén. Most pedig menjünk tovább. Folytatjuk a túrát. Itt ereszkedünk az ösvényen, miközben mellettünk a vasra nőtt fa mellett a szurdok helyzet bizony fokozódik. Igen, csak mély ez a szurdok. Úgyhogy jobb, ha folytatjuk utunkat. És megjött a csobogás is ösvényünk mellett. Nézzük meg. Hát a fáktól talán nem annyira jól látható most. De ott csobog. Ott csobog. Innen már jobban látszik a csobogás forrása, ami egy patak. Kecske. Gyilkos kaptatón vagyunk túl. Kitartásunkat gyönyörű, nem mindennapi látvány koronázta, jutalmazta. Íme. Talán még a völgyben csobogó patak csobogása is hallatszik. Ez igen. Hát a víz az csobog. Le a mélységbe. Eddigi leglélegzetelejtóbb szurdokunkat pillantottuk meg. Felülről. Felülről. Ott csobog a mélyben a patak. Az imént a szurdok mélységében látott patak csobogásához már le is érkeztünk. Meglepően gyorsan.
Íme a csobogás. Éppen ezen a hídon kerülünk át, mellette pedig egy gépjárművek áthaladását segítő berendezés, egy úgynevezett gázló található, de mi ezen a hídon kerülünk át inkább száraz lábbal. Most pedig csobogás. Kvacsány apró kis települése bújik itt meg a völgyben, ami azért is érdekes, mert az imént a Kvacsány szurdokban voltunk, ott háttérben pedig az Alacsony-Tátra magas bércei találhatóak. Mi pedig most folytatjuk utunkat erre. Kvacsány fölött vezet az utunk továbbra is, és továbbra is látszik az Alacsony-Tátra, illetve előtte itt van ez a hatalmas Liptó-Szent Miklós melletti víztározó is. Úgyhogy menjünk tovább. Itt van egy kicsit közelebbről is. Micsoda látvány. Hát még mindig nem érkeztünk meg a kocsihoz, de a látvány az nem rossz. Egy kis emelkedő. Itt vágtunk át, ott egy nagyon alaposan álcázott magaslás a fában. Ebből a faluból átverekedtük magunkat, ott az Alacsony-Tátra szemben, és célpontunk pedig íme a messzeségben az a kis falu, Proszék. Induljunk hát tovább ezen az ösvényen.